Elnézést. Hol is tartottunk? Ja igen, foglalja helyet. Mi fogjuk önt vizsgáztatni, kérjük mutatkozzon be. Sándor vagyok, Jogait 27 szám alatti lakos, és mikor? Kezdjük történelemmel. Mit tud Árpád vezérről? Hát Árpád egy évvel fiatalabb, én tőlem, talán egy évvel, mert a nővérével együtt jártam iskolába, Balvinnal, és semmi többet nem tudok elmondani. Akkor javaslom, folytassuk inkább egy kis gazdaságtannal. Mennyi a bruttó minimálbér hazámban? 300 000 liter, 30 000, vagy nem tudom. Látom, választott tantárgya a biológia. Hogyan lélegzik a hal? A vízből veszik ki az oxigént. Tetszik érteni? Kíván még hozzáfűzni valamit? Egyébként nem tudok mondani. Gratulálok a kétszintű érettségihez.